Csá! Ismerős az arcom? Nem? Akkor a hangom fog ismerős lenni. Tuti. Az idei videó, tudjátok, arról fog szólni, hogy egy új csomagot kibontottak. Vártátok? Szóval kaptam egy I got the 1 month ago I got a new skateboard shoes. Not that shoe. This is my shoe. My shoe. A block in my shoes, homie. Nézd. Figyelj már, ide van írva. Várjál, basszik. Ide nincs is semmi írva. Mindegy, nem fogom felolvasni nektek, de most ki fogom bontani. Szóval, nagyon kíváncsi vagyok, mit fog eredményezni, mit titkol előlem ez a drága doboz. Lehet, hogy semmit, lehet, hogy valamit. Ez fontos. Fontos! Na, itt van ez. Belevágtam a fülembe! Nézzük csak, hol kell fölbontani. Itt van, hogy címzett, vagy átvevő. Én vagyok az átvevő, meg a címzett. Ez egyértelmű. A küldő, az is én vagyok. Magamnak küldök. Present for me. From me. For meg a from az ugyanaz. Én vagyok az egyik, meg a másik. És akkor nézzük csak, van itt egy zöld betű, az van ide írva, hogy Regi. Nézd, jobb azt, hogy Regi, reggel. Ez reggeli. Megyek mami reggelizni. Nézzük meg. Taglaj. Bele látod mi? Peace, motherfucker. Slim Thugger, motherfucker. Ami egyszer sikerült, azt többet ne próbáld meg. Szóval, ez nekem kell, ez a cetli. Ez nekem kell. Úgyhogy nem itt fogom felbontani, hanem itt a seggénél. Te. És akkor nézzük meg, hogy bontja föl Mr. Keszthelyi Hunor uraság of the team, szóval. Itt van egy számlak, tök mindegy. Én nem vagyok a számla. Szállító, postafiókhelet, telephely, bankszámlaszám 543245552282. Itt van egy megjegyzés, címrovat. Tisztelt Keszthelyi Hunor alelnök! Értesítjük, hogy 2016. január 83-án küldemény érkezett a PIP címre. Ennek következtében kiszállított önnek a 87. napon. Kérjük, fogadja sok szeretettel eme küldeményt. Jaj, hát ez nagyon kedvesek. Köszi. Fogad sok szeretettel, hát sok szeretettel. Luv. Itt van, hogy láv. Szívecske. Szóval nézzük is, hogy mit akar ez eme cipőt. Jó, mellékeljük az ilyen hozzászólásokat, hogy jaj, DC, hát olcsó volt, azért vettem meg. Na. Figyeljétek, hogy oldották meg.
egy ragasztószalag. Biztonság. Biztonság. Hát ennyi a biztonságról. Mindjárt, nyugi van. Ez biztonságosabb, mint a magyar koronának az őrzése, vágod? Hey, uraság, itt vagyok én, mint új cipő, megnézi. Wow, olyan gyönyörű, mint én. Mint hogyha tükörben nézek. Oh, hello, Hunor! Szia, Hunor! Oh, hogy vagyok, Hunor? Köszi, nagyon szép vagy. Itt van egy kis vattatömlő. Tömlő. Meg itt van egy kis ilyen. Ez a párja. Itt van, nézd, hogy CD. CD, várjál, itt is van egy CD. Itt van. CD. Ugyanaz, nem? Várjál, hogy is így, CD. Így. Nem, így. Baszki, valahogy így van, hogy CD. CD, nem, így. Oh, nem, sose jó. Így. Az a lényeg, hogy ez CD-s cipő. Be is teszem a laptopba, hát ha ad valamit titokként. Wow. Még egy vatta. Úgyhogy ezt kaptam, képzeljétek el. Kaptam egy ilyet. Nézd, ilyen. Ez tök jó sála. Kösz szépen a megtekintést, meg a hasonló hozzászólásokat. Nem kell hozzászólni semmit se. A lényeg, hogy van egy új cipő, van egy új cipő bal lábra, meg egy jobb lábra. És a lényeg még az, hogy lesznek új videók, videó, várjál csak, hogy is van, itt van, hogy V, I, D, hogy is van, E, itt van az E, meg itt is, és akkor itt van egy O, mint ovális, országos videó, na, szóval videó várható a 2016-os évre. Bizonyám! Mi. Slim Thugger, motherfucker.